Sziasztok! A mai videóban Squid Game-et fogok játszani, és hát ne kérdezzétek, hogy miért most rakok fel ilyen videót, amikor már nem annyira nagy divat, de hát most jutott eszembe. Meg akkor még nem kezdtem el a videózást, akkor ugye mindjárt kezdjük, csak ezt meg kell várni, sajnos. Hát én nem tudom, hogy ki tudjuk-e vinni, vagy nem tudjuk. Én nagyon remélem, hogy ki tudjuk. De hát nem mi döntjük el, hogy kivisszük-e vagy nem, hanem az dönti el, hogy tudunk játszani, szóval 445-ös. Oké. 445. Ki a 456-os? 5. Van itt egyes, mert ez jó lenne. Nem, amúgy. Hát, menjünk. Menjünk. Oké, most indulunk. Ugye nem ez lesz az első játék, mert nem megy. De az első játéknak a piros lámpa, zöld lámpa. Biztos, hogy annak kell lennie. Mert az az első játék alapból, ha jól emlékszem. Igen. Hát ez nagyon jó. Csak ne halljon meg, mert akkor nekünk végünk. Én utolsó leszek. Nézzétek, új! Na jó. Jaj, de szép. Ott a képen. Akkor induljunk itt tovább. Oké, itt vagyunk. Jó, de jó. De oké, mindegy. Green light. Csak ne léci. Mindegy, meghalljuk az első játékot. Green light. Red light. Hát ilyen. Ott áll a végén, és nem tudok eljutni. Amúgy nem is mondta végig. Volt egy csomó, amikor nem mondta végig ezt a kamakócízét. Ami nem tudom, hogy ére, de mindegy. Jó. De hát ő már szegény. Sajnálok. Nem tudok felmenni, ez olyan jó lenne, és akkor sziasztok! Hű, de sokan meghaltak. Már alig maradtunk. 15-en vagyunk, az azt jelenti, vagy nem? Azért
többen vagyunk, mint ahány meghalt szerintem. Nekem a kedvence, nekem a egyik kedvenc színem a kék, szóval meg az X-et szeretem jobban, de a kék és a kék, igen. Én a kékről döntöttem, én azt mondom. Oké. Kérlek. Nem vagyok itt. Csak ne engedj. Nem akarom. Ezért be lesz kapcsolva, hogy... Bocsánat, de én nem akarok verekedni, mert én nagyon rosszul. Ha én valakivel szembeállok, az úgy kinyír egyből, mert nekem ez nagyon nem megy. Jaj, mennyien itt vannak. Csak engem nem. Túléltem. Majdnem megölt ez a... Majdnem mondtam valamit. Kérdezem, hogy hol vagy. Ja. Továbbra is körrel folytatódjon, létszi. Én így megy tüdő. Szóval, megyünk is a következő játékunkra. Már nem emlékszem, hogy mi a következő játék. Az első, az biztos, hogy ez volt. Ez a piros lámpa, a zöld lámpa. Jaj, ne! Júj! Új. Tudod mit? Új. Hát ezt ne haragudjátok, de lehet, hogy nem élem túl. Mondom, hogy lehet, hogy nem élem túl. Hát, sajnálom. Sziasztok, hogy lehet, hogy majd egyszer újra fogom csinálni, mert ugye ezt nem sokáig írtam egyáltalán. Szóval, sziasztok! Ha akartok következő videót, akkor írjátok meg kommentben, ugye ebből. Szóval, ha akartok következő videót, akkor írjátok meg kommentben, vagy igen, vagy nem. Sziasztok!